Fenn az égben az angyalok vigyáznak ránk, és a sors fogja tán a volán. Csupa boldogság vár ezután rád és rám, a mesék meseszín korcsiján. Örökzöld slágerek, különleges hangzás és két zenei világ találkozása. Többek között ezek jellemezték a Meztelen igazság című előadást, amelyen Varga Viktor és a Jászai Mari díjas színművész, érdemes művész Gregor Bernadett szólaltatta meg a közönség kedvenceket. Viktornak van egy fizimiskája, ami nagyon figyelemfelkeltő. És amikor elkezdtünk dolgozni, egyébként nekem a legnagyobb meglepetés ő vele kapcsolatban az volt, hogy végtelenül szorgalmas és alázatos volt. Tehát amennyire talán azt gondolná róla az ember, hogy nagyon szabad, egyébként szabadon csinál mindent, és nem is volt korlátozva semmiben, de hogy egy nagyon lelkiismeret és szorgalmas ember. Az előadás a férfi-női kapcsolatokat dolgozza föl humoros formában. Szívem ma vártam a kis szobámban, s helyette jött egy levél, benne csak ennyi. Elmentem teért, majd jövök. Bármi, ami előfordulhat egy párkapcsolatban, az itt megjelenik, a megcsalástól kezdve a csodálatos szerelmekig, a különböző karaktereknek a találkozása, akik nem összeegyeztethetők, akár intellektuálisan, azokból lévő konfliktusok. Vagy maga az alapkonfliktus, ami ugye az, hogy a nőnek az alfa megtartása a lényeg, míg a férfinek pedig a magvetés. Az előadás alapötlete Gonda Lászlóhoz kapcsolódik, aki új köntösben szerette volna megszólaltatni a közismert slágereket. Ez egy nagyon-nagyon érdekes darab, két érdekes előadóval, és mint zenei vezetőként is igazán különleges feladat volt. Eleve merész dolog megálmodni, hiszen két különböző karakter. Az alap koncepció az volt, hogy ugye tegyük érdekessé, de olyan dalok legyenek benne, amit azért az emberek ismernek. A szókimondó darab a Szepesi György Bárzenész Fesztiválhoz kapcsolódott, amelyet a város különböző kulturális intézményeiben, illetve az Érsekkertben tartanak a héten. Pont, van, két helyen, várom a Városligetben, a párti, húsi, jó a cirkuszban egy randi, a fiúk már húcsik.